hogy az emberi törékenységünk, a bennünk lévő törésre való gyakoriság, ami megtörténik, és tulajdonképpen a reménység és a szabadulás, azok összetartoznak, és ez a rövid idézet így szól: mikor elhagytak, mikor a lelkem roskadozva vittem, csöndesen és váratlanul átölelt az Isten. Nem harsonával, hanem jött néma igazöleléssel, nem jött szép, tüzes nappalon, de háborús éjjel. Jó, és akkor nagyon nagy örömmel adnám át a szót a következő előadónak, aki Celler Péter, és Péterről azt érdemes nagyon-nagyon röviden tudni, hogy ő egy tapasztalati szakértő, felépülő függő, és tulajdonképpen ő érthető módon fog beszélni a függőségekről, személyes vonatkozásokat is meg fog mutatni. Úgyhogy hallgassák őt nyitottsággal. Celler Péter életútja drámai fordulatokkal teli történet a drogfüggőségtől a szabadulásig, majd a boldog házasságig. A polgári családi háttérből induló budai úri gyerek pánkzenészként kezdte, majd sikeres üzletemberként folytatta drogkarrierjét, ami idővel komoly heroinfüggőséghez vezetett. Hamarosan elbukta vállalkozásait, majd végül családját is elvesztette. Ezután bűnöző lett, börtönbe került, majd az utcán kötött ki, ahol egy designer drog miatt majdnem amputálni kellett az egyik lábát. A végső fizikai és mentális leépülés drasztikus döntést eredményezett. Péter elkezdte a rehabilitációt, ahonnan több mint fél év után abszinens állapotban távozott, a drogoktól örökre megszabadult, és azóta is terápiás csoportokat tart addiktológiai szakemberként, amely mára sokak számára nyújt hatékony támaszt és segítséget. Péterre a szerelem is rátalált. Nemrég megismerte élete párját, Csarnói Zsuzsanna színésznőt, akivel boldog házasságban él. Nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit, aki megjelent ma. Nekem nagyon nehéz ezután a videó után megszólalnom egyébként, nem először látom. Celler Péternek hívnak, 60 plusz áfás vagyok, kár, hogy nem 2% az áfa, mert 62 éves vagyok. Egyébként szerettem magam így az identitásaimon keresztül meghatározni magam, és én boldog férfi vagyok, boldog férj vagyok, boldog apa vagyok, boldog nagyapa vagyok, boldog családfő vagyok, és a Balassagyarmati Kenesei Albert Kórház addiktológiai rehabilitációs osztály boldog munkatársa vagyok. Máshol is dolgozom, más addiktológiai osztályokon is. Ezt azért mondtam el, ezeket az identitásaimat, mert ezek mind igazak, csak ezek nem mindig voltak így. És ez a kis összevágott, rövid összeállítás az életemről, ez azért tükrözi azt, amit az előke elmondott így a függőségekről. De azért, hogy jobban érthető legyen, azért az elsődleges identitásom az, hogy én egy hívő ember vagyok, méghozzá felépülésben hívő ember, méghozzá meggyőződésesen hívő ember. Ez változtatta meg az életemet gyökeresen. Többféle terápiában is voltam, összesen 2,5 évet vettem részt terápiás programokban, de ahhoz, hogy jobban érthető legyen, én visszakanyarodnék a gyerekkoromhoz. Ahogy elhangzott ebben a kis összeállításban is, én jómódú családban születtem, de mégis ez a diszfunkcionális család, ami minden függőségre igaz egyébként, az valahogy úgy PC, nem? Hogy nem azt mondjuk, hogy rosszul működő, hanem nem jól működő, vagy nem minden jól működik. Nálunk sem minden jól működött, és hát nekem meghatározó volt például a születésemnél az, hogy a köldögzsinór a nyakam köré tekeredett, és utolsó pillanatban oxigénhiányosan jöttem a világra, mert azért ez egy eléggé szorongattató érzés. És akkor kialakultak gyerekkoromban ilyen meghatározó életérzéseim, mint például a szorongás, a félelem, az alacsony önértékelés, az alacsony önbecsülés,
a szeretethiány. És erre szoktuk azt mondani, persze ezt mind utólag egy múltfeltárás, egy terápiás múltfeltárás alkalmával sikerült nekem is megfejtenem, hogy így elbeszéltek egymás mellett a szeretetnyelvek. Tehát, hogy így engem szerettek igazából, csak nem úgy, ahogy én azt igényeltem volna. Úgyhogy ezekkel a gyerekkori meghatározó életérzésekkel volt a világ, meg én, és valahogy a világ nem értett meg engem, én meg nem értettem meg a világot. Számomra idegen volt, és valahogy adósomnak éreztem a világot. És ezért kitaláltam magamnak egy ilyen álomvilágot, hogy én egy UFO vagyok, és én így nem illeszkedek bele. Ilyen kívülállóság. És érdekes volt, hogy 10 éve taposom már ezt a felépülést, vagy ezt az önismeretet, pedig úgy gondolom, hogy azért a felépülés központjában az önismeret van. És akárhányszor megosztom ezt felépülő közösségben, ezt az UFO életérzést, ezt a kívülállóságot, vagy antiszociális hozzáállást, vagy félelmet, vagy szorongást, ezzel valahogy minden felépülő függő tud valamennyire azonosulni. És ezekkel az életérzésekkel felnőve, ugyan én építettem egy életet, meg elvégeztem iskolákat, és sportoltam is, zenéltem is, volt egy együttesem, frontember voltam az együttesekben, elég jó eredményeket értem, elkezdtem a vízisi, mezitlábvízisi életem például Magyarországon először. Ezeket nem azért mondom, hogy kérkedjek, hanem azért, mert hogy elég korán találkoztam az alkohollal. Édesapám nem volt kifejezetten szerfüggő, munkafüggő volt, mindent megelőzött az életébe a munka, tehát ez ilyen hivatalos kifejezéssel workaholic, és valahogy, ahogy először találkoztam az itallal, olyan érzést okozott, mintha egy ilyen aha élményem lett volna, hogy végre megérkeztem a világba. Végre kinyitottak egy ajtót. Végre többet nem kell félnem, végre nem kell többet szorongolnom. Ez nem jelentette azt, hogy függővé váltam, de tudat alatt már tudtam, hogy ha olyan helyzetbe kerülök, hogy elmegyek egy programra, elmegyek egy buliba, elmegyek egy koncertre, elmegyek fellépni, elmegyek egy próbára, akkor nekem valamit használnom kell. És én elég korán, 16 évesen elkezdtem inni, aztán jöttek be a képbe a klasszikus drogok, a fű, az amfetamin, a heroin. Végül is a heroinnel ragadtam le, és 30 évig masszívan intravénás heroin használó voltam. Tehát ha valamit így drogkarriernek lehet hívni, vagy szerhasználati karriernek, vagy alkoholkarriernek lehet hívni, azt a 30 év alatt itt betöltöttem. Annak ellenére, hogy építettem az életemet. Elvégeztem a tanulmányaimat, voltak együtteseim, volt GMK-m, volt Kft-m, volt nemzetközi kereskedelmi vállalatom, éltem külföldön sokáig, volt top modell barátnőm Szingapúrban, a lakáskultúra kellős közepén benne volt a lakásom 4 oldalas cikkben, hogy a saját kedvére írja az életét, csak közben azt nem írták oda, mert nem voltam őszinte, hogy mindezt, a szorongás, mindezt a stresszt csak úgy tudtam feltartani, hogyha iszom, vagy hogyha dolgozom mellette. És így elkezdődött a leépülésem is, és tulajdonképpen mindazt, amit elértem, azt el kellett veszítenem. Méghozzá sokkal gyorsabban, mint ahogy felépítettem, és így az utcára kerültem, hajléktalanná váltam, és tulajdonképpen az összes addiktológiai osztályról, ahol függőkkel foglalkoznak, sikerült kitiltatnom magam. Most, ahol dolgozom az Albert kórházban, onnan is ki voltam tiltva egy bizonyos ideig, a Nyírbátor kórházból is. Ezt nem kérkedésképpen mondom, hanem azért, hogy van remény. Tehát, hogy innen is föl lehet épülni. Hajléktalan státuszban az összes hajléktalan szállóról is ki voltam tiltva, mert minden szabályt és keretet megszegtem, ami létezik. Viszont voltam terápián is, több terápián is, összesen 2,5 évet,
és valahogy ez a 12 lépéses szemléletmód annyira hatással volt rám, hogy ugyan voltak veszteségeim, mert 10 évvel ezelőtt például ott voltam csont és bőr, ahogy a képeken is látszott, a saját nagyapám, fogatlanul hepatitis C-sen, 2 gyomorfekélyel, 4900 gamma-GT-vel, ami ugye eléggé magas érték, de mégis ezekből sikerült meggyógyulnom, persze csak segítséggel, és ezen a terápián szembenéztem ezzel az egésszel, és valahogy ez a 12 lépéses szemléletmód, ez úgy épül föl, hogy egymásra épülnek ezek a lépések, és én ezzel szembenéztem, beláttam, beismertem, hogy tehetetlenek vagyok ezzel szemben, irányíthatatlan az életem, segítség nélkül nem megy, hogy hit nélkül nem megy, hogy bizalom nélkül nem megy, hogy készítsek egy leltárt az életemről, és hogy ezt elmondjam a szponzoromnak, szóval végigmentem ezeken a lépéseken. Nem volt egyszerű, őszinte leszek, gyötrelmes napjaim voltak, kínszenvedés volt, álmatlan éjszakáim voltak, de szembe tudtam vele nézni. És akkor lassan elindult a felépülésem, és ennek a fél évnek a végén, ami tulajdonképpen 7 hónap lett, mert olyan elvonási tüneteim voltak, hogy meg kellett ismételnem csoportfoglalkozásokat, ott valahogy betöltött egy olyan erő, ami még mindig ilyen borzongással tölt el, hogy igazából, hogyha emberi igazságszolgáltatás szerint kéne nekem most működnöm, akkor nekem életem végéig 7 láb mélyen és 6 lakat alatt kéne szenvednem, azok miatt, amik miatt a függőségem alatt elkövettem. De ez a program, ez a felépülési program nem így épül föl. Ebben benne van a jóvátétel, és az magam felé is megvan, benne van a bocsánat is, és az magam felé is megvan, benne van az irgalom is. Úgyhogy eljutottam odáig, hogy nekem tulajdonképpen a múltam fel lett dolgozva, és akkor hoztam egy döntést. 10 évvel ezelőtt hoztam egy döntést, hogy én tiszta lappal újra kezdem az életem, tabula rasa, és akkor kiköltöztem Pécsre a terápiáról, fölvettem a bázis addiktológiai szolgálattal a kapcsolatot, és arra gondoltam, hogy ha ez gyökeresen meg tudta változtatni az én életemet, akkor szeretnék én is ezen az addiktológiai pályán elhelyezkedni. Ezért elvégeztem iskolákat, szocmunkát, szociasszisztens képzést, mentorképzést, csoportvezetői képzést, stb. Önkénteskedtem, és akkor 6 évvel ezelőtt a bázis addiktológiai szolgálatba kezdődött el az addiktológiai pályafutásom. Aztán tulajdonképpen elkezdett fölépülni az életem, de igazából még mindig hiányzott valami. Az, hogy egyedül voltam. Nem volt meg még a társam, aki ráadásul hozzám illik. Úgyhogy miután megtaláltam, és feleségül vettem, visszaköltöztem Budapestre, és akkor a Nyíri Gyula kórházban is elkezdtem dolgozni. Alakult azóta egy terápia a Pomász Kiskovácsiban, ott is munkatárs vagyok, és van egy online terápia is, a Kitaposott Ösvény, ott is munkatárs vagyok. Úgyhogy én nagyon hálás vagyok azért, hogy vannak ilyen terápiás programok, és tényleg, ahogy az Emőke is elmondta, hogy ilyen kognitív elakadások, érzelmi elakadások, akár gyerekkori traumák, amik nálam is voltak, ezekben van segítség, és tényleg segítség nélkül nem megy. És akkor rátérnék arra, hogy a függőség maga, hogy így érthető, közérthető nyelven, igazából mindig egy hiánypótlás, ahogy te is mondtad, mindig egy hiánypótlás, mindig egy válaszreakció, ami nálam is volt. És tulajdonképpen 3 megfogalmazás van rá, függőség, addikció vagy szenvedély, betegség. Ugye a szenvedélyeinkkel szerintem semmi baj sincsen. Tehát ha nem szenvedélyesen éli az ember az életét, akkor nem is igazából éli az életét. Csak miután ott van mellette ez a betegség, hogy egyszerűen nem tud mértéket vagy határokat tartani, és hát ez elég sokszor idézik ezt a függőség egyetlen ellenszere a kapcsolódás. Ezt majd, hogyha kérdéseket lehet föltenni, vagy akár most is, én nagyon szívesen megkérdezném önöktől vagy tőletek, hogy
Miért lehet a függőség egyetlen ellenszere, vagy alternatívája a kapcsolódás? És nem a józanság. De ahogy az Emőke is elmondta, én röviden hozzátenném, hogy olyan 9 hónapos koráig egy magzat körülbelül ugyanígy fejlődik, mint 3 vagy 5 éves koráig egy gyerek, és ha addig nem alakul ki az úgymond egészséges vagy biztonságos kötődés, akkor ő bizonytalan kötődő lesz, vagy elkerülő kötődő lesz, vagy infantilis kötődő lesz. Most ezt így nagyon leegyszerűsítve mondom. És talán a legutolsó felmérés szerint is Magyarországon az emberek több mint 70%-a bizonytalan kötődő. És emögött mindig ott van a szorongás, a félelem, a frusztráció, és ez nálam is így volt, és azért az egyetlen ellenszere a kapcsolódás, mert az valahogy egy függőnek nem nagyon megy. És hogy növünk fölfelé, tulajdonképpen, ha belegondolunk, elhangzott ez a kodependencia kifejezés, amit tulajdonképpen a társfüggőséget, ezt nem sokan értik egyébként, mert alapjában társas lények vagyunk, de dependens lények vagyunk. Akinek van zárjelentése függőségről, az tudja, hogy alkoholdependencia vagy ópiát dependencia, de közben meg alapjában véve dependens lények vagyunk. Tehát nem tudjuk csak kapcsolatban elképzelni magunkat, hogy megfogantunk onnan az anyai kapcsolatok, ördögzsidon keresztül, és a sorstársi kapcsolatok, hogy növünk fölfelé. Tehát én nem tudnám meghatározni nélkületek, vagy önök nélkül, hogy én ember vagyok. Csak más embereken keresztül, és akkor vannak a sorstársi kapcsolatok, aki jár bölcsödébe, óvodába, iskolába, munkahelyi kapcsolatok, felépülő kapcsolatok, hogy tulajdonképpen csak kapcsolatban tudjuk elképzelni magunkat, dependens lények vagyunk, de akinek ez a kapcsolódás valahogy nem megy, mert elkerülő kötődő, vagy bizonytalan kötődő, akkor hajlamos áttevődni ez a dependencia az addikciónak a tengelyére. És ha egy pár függőséget felsorolok, csak az alkoholhoz, például feltétlenül kell egy másik emberi kapcsolat, vagy lehet egyedül is inni. A droghoz feltétlenül kell egy másik emberi kapcsolat. A gyógyszerhez feltétlenül kell egy másik emberi kapcsolat. A pornóhoz feltétlenül kell egy másik emberi kapcsolat. A játékhoz feltétlenül kell egy másik emberi kapcsolat. Nem. Mindegyiket lehet egyedül is csinálni. Úgyhogy ezek mind élettelen dolgok. És csak 5 függőséget soroltam föl, hogy mennyire könnyű élettelen dolgokhoz kapcsolódni. Tehát így igazolható az, hogy a függőség egyetlen ellentéte, vagy ellenszere, vagy alternatívája, az a kapcsolódás. És minden függőség tulajdonképpen menekülés a valóságból, ez megfigyelhető, vagy akár a következő ábrán, hogy milyen jellemvonásai vannak. A valóságból való menekülés, a felelősség fel nem vállalása, ami nem azt jelenti, hogy semmiért nem tudsz felelősséget vállalni, csak éppen amiért kéne, azért inkább mondjuk azt a megküzdési stratégiát választja, hogy szereket használ. A kisebb ellenállás felé való törekvés és az érzelemvezéreltség vagy a vágyvezéreltség is nagyon jellemző a függőségre. És a függő gondolkodás, ugye, és vannak ilyen megfogalmazások vagy definíciók is, amit az Emőke is elmondott, talán az egyik leghivatalosabbnak tűnő addikciói, vagy addiktológiai definíció az a hosszan tartó egyensúly vesztett állapot, biopszichoszociális, aztán spirituális és kulturális szinten is. Ha belegondoltok, akkor egy függőnek nincs egyensúlyban az élete. Azt is szoktuk mondani, hogy minden függő egy diszfunkcionális családból jön, és családi betegség is, de nincs egyensúlyban az élete, és ez a biopszichoszociális rész, ez pedig azt jelenti, hogy azért minden függőnek az életében megjelenik egy egészségkárosodás, egy mentális leépülés valamilyen szintű, és kapcsolati veszteség. Tehát ezért vannak ezek a megfogalmazások, vagy akár a függőség úgy fogható fel, mint egy rögzült viselkedés, amelynek káros mi volt ellenére is ragaszkodunk. Ez a Máté Gábornak egy megfogalmazása. A függőség addikció definíció szerint egy káros viselkedés szokássá válását jelenti, melyet a szenvedélybeteg akarata ellenére ismétel. Elhangzott ez az akarat szó, az akarat gyengeség, vagy jellemgyengeség. Nekem az a tapasztalatom, hogy egy drogfüggő
vagy egy alkoholista, amény is voltam. Tulajdonképpen a legnagyobb akarattal rendelkezik. Ugyanis, hogyha kell, a föld alól is előteremti. Nincs olyan távolság és nincs olyan időjárási viszontagság, hogy ne jusson hozzá a cucchoz. Úgyhogy ezt akaratot kell átcsatornázni jó irányba és a felépülés felé. És a kémiai és viselkedés függőségek kezelésében az addiktológia és traumainformált megközelítések eredményesek. Kényszeres ragaszkodás jelent, amelyet az érintett személy képtelen uralma alá vonni. Ezt szoktuk mondani, hogy kontrollvesztett állapot. Tehát, hogy képtelen mértéket tartani, határt tartani, kontrollvesztett állapotban van. Az addikció lényege, hogy kifelé tolja a személyiséget a saját középpontjából és ellenéből. Ezeket most nem is olvasnám föl, de itt volt az öngyógyítás, amit az elnök is elmondott, egy énképjavítás, vagy rosszul felfogott öngyógyítás, a menekülés betegsége és a tagadás és a hárítás és a feledés betegsége is, érzelemszabályozási zavar. Annyit hadd mondjak el, hogy azért, ha belegondolunk, van egy ilyen régies mondás, hogy mi részik a magyar, örömére, bánatára, aztán mindenre, aztán gyógyszerre is, de hogy az két ellentétes érzés. És tulajdonképpen az érzéseire használ, és nem tudja az érzéseit szabályozni, az érzéseit felismerni, az érzéseit kezelni. És szerintem ez egy nagyon pontos és fontos megfogalmazás. Az elégedetlenség, a függőség, a nem elég betegség és a függőség enni kér. Tehát, hogy a dózis mindig emelkedik és nem elég. Úgyhogy ha az illető társadalmi feladatait nem tudja ellátni felelősségteljesen, ez egy hivatalos kifejezés, ha az adott személy életének bármilyen más területére kárt szenved, ha a függőség átveszi az irányítás, folyamatos kontrollvesztett állapot, nem gyógyulok meg, de egészségben élek. Tehát összeszoktuk hasonlítani a cukorbetegséggel, hogy ha egy cukorbetegnek szakorvos megalapítja, hogy cukorbeteg, napi rendszerességgel fog foglalkozni vele, és vagy a függőséggel is így vagyunk, hogy napi rendszerességgel törődni kell vele. Elolvasok egy mottót, beszélek egy függő társal, elmegyek egy gyűlésre, valamilyen szinten foglalkozok vele, tehát napi törődést igényel. Azért mondjuk gyorsan, mert nem fog idő maradni. A függőség idő a viselkedés káros szokása válása, ami akaratlanul működik az illető életében. Tehát az akaratom ellenére is használok, amikor egy örömforrás vagy önjutalmazási mód függőségé válik, akkor beszélünk szenvedélybetegségről. És akkor itt vannak a szerfüggőségek. Alkohol, az összes kábítószer, gyógyszer, nikotin, koffein, még a kapszaicin is. Az erős paprika, híve vagyok. Viselkedésfüggőségek, társkapcsolat, ember, ami nekem nagyon tetszik ebben a kodependenciában, hogy együttfüggés. Ugyanis egymástól függenek. Nagyon bonyolult ez a társfüggés kérdés, mert alapjában a társfüggők vagyunk, de talán annyi, hogy egy másik emberen keresztül határozom meg a saját önbecsülésemet. A saját hangulatomat, a saját érzelmi világomat. Itt van a munkafüggés. A munkafüggés is a mai világ, a mai társadalom elvárja, hogy több állásunk is legyen. Nekem is 4 van. Én tudok róla, hogy workaholic vagyok, csak éppenséggel akkor van ezzel baj, mint függőség, hogyha menekül valaki a munkában, valami elől. Ez is egy menekülés, vagy egy hiánypótlás. Itt van a szexfüggés, vagy a pornófüggőség, nagyon elterjedt a fiatalság körében. Nem is nagyon ismerek olyan felépülő függőt, aki ne lenne egyébként egyben pornófüggő. A pornófüggőség a legnagyobb intimitáskerülés. Semmi érzelmi kötődés nem kell hozzá. Ételfüggőség, ezekre vannak egyébként önsegítő közösségek, itt van az OA, az overeatingek önsegítő közössége, és a sport és a hobbi, és tulajdonképpen minden válhat függőségi, hogyha túlzásba visszük. És akkor itt vannak például az elsődleges elvonástünetek, amikről azért tudunk, remegés, hányás, hasmenés, idegrázás, étvágytalanság, álmatlanság, fejfájás, ízületi csontfájás, szorongás, nyugtalanság, feszültség, sóvárgás, indulatosság, ingerlékenység, delírium trémez, ami főleg szokott jelentkezni.
a szerv és a viselkedés típusa. Tehát elsődleges elvonás tüneteknél ez is befolyásolja, hogy milyen régóta alakít ki függőséget, a hozzászokás mértéke, az egyén életkor, az egyén fizikai és pszichés állapota, a leszokás menete. És akkor itt van az elvonás tünetek enyhülése és megszűnése változott, de azért 10 nap, 3 hét, vagy esetenként pár hónap elegendő szokott lenni, ezért is több hónaposak a terápiák. A Balassa-Gyarmati kórházban például 3 hónapos jelenleg, de általában 6 hónaposak, mert az idegrendszernek a helyreállásához és a dopaminháztartás helyreállásához több hónap szükséges. Van, amikor 1 éves a terápia. Úgyhogy másodlagos posztakut elvonási tünetek is vannak, ezek hullámokban szoktak jelentkezni. A felépülésben mi, ebben a 12 lépéses személyomban bilétákat szoktunk osztani, ezek 1 hónaposak, 2 hónaposak, 3 hónaposak, 6 hónaposak, 9 hónaposak. Ezek azért vannak ezekben az időszakokban, mert ezek a posztakut elvonási tünetek hullámokban, de ezekben az időszakokban szoktak jelentkezni. A tiszta gondolkodásra való képesség hiánya, vagy a józan gondolkodásra, a memóriazavarok, túlzott érzelmi reakciók, alvászavarok, álmatlanság, mozgáskoordinációs zavarok, fokozott stresszkezelés, nehézsége, és ezek hullámosban jelentkeznek 1, 2, 3, 6, 9 hónap, és pontosan ezekben az időszakokban szoktunk bilétát osztani, mert tudjuk, hogy nehéz időszakon megy át egy felépülő függő. Van egy rossz hírem, ezt a végére tartogattam, a függőséget betegségnek definiáljuk jelenleg, addiktológiai szempontból halálos, gyógyíthatatlan, krónikus, előrehaladó és élethosszig tartó, de van egy jó hírem is, ha tovább megy, hogy egy ponton megállítható és tünetmentesen tartható. Méghozzá kezeléssel és terápiával. És köszönöm a figyelmeteket, a figyelmüket. Nagyon szépen köszönjük Péternek, és akkor örömmel adom át a szót Meló Noéminek, aki a dr. Kenesei Albert kórház addiktológiai osztályának a főnövére, és az előadásában a függőket és a függőséget szeretnék közelebb hozni a hallgatósághoz. Én is üdvözlök mindenkit, nagyon köszönöm, hogy ennyien eljöttek. Jó erről a témáról együtt gondolkodni, együtt beszélgetni. Nagyon